Az ember, ha ütködik a kezével, ciribirizik, akkor ilyen madarat tud létrehozni. Ez nem él, nem fog elszállni, hiába van szárnya, és nem is eszik, nem iszik, és nem kakál. Ami a legfontosabb a kakálás tényezője. De ez ő nem tud. Szandra, Dóra, gyere ide! Nem kell. Tudják milyen madár? Gólya. Mi? Hol? Gólya. Hol? Aha, gólya. Igen, gólya, ilyen nagy gólyának nevezik. Aha. És mit csinál ez a gólya? Ez ül. Most jelenleg. Ül. Nézd téged. Szia. Jó vagytok? Gyerek nem, nincs. Ja, már nagy. Egyedül így jövünk. Nézzétek meg a lepkéket. Az enyémek, ezek is. Na mindegy, menjünk arra. Itt vagyunk most a látják őt? Ez Ekkora karma csak szakcsólok nektek. Ő a lajhár. Jaj, fel kell szerencsés. Mi a neve? Ő a lajhár. Egyébként az ősz kezdete óta mindig csak aludni akar, lusta, nem akar dolgozni, és elneveztük Lajhárnak. Lajcsi? Lajcsi. Lajhár, Lajcsi? Megsimogattam egy kicsit. Úgy ne. Jó. Lajhár, Lajcsi. Többi bogóc, ott van a nyúlvörét keverik. Az állatvilága egészen nagy. Mi is beletartozunk. Kivált az emberiség számából a kígyó, mert hogy ő Ádám és Évát megbambonázta. Most azért van itt a kígyó büntetés alapon. Büntetés. El kell zárni a kígyót. És nem adunk neki enni, mert büntetés alatt van. Ne feledjük. Kikutatjuk azokat a tényezőket, azokat az állatokat nézhetjük meg, ami nem harap. Mert ami harap és gyilkos, aztán el kell zárni. Na, rugám. Formázás. Jaj, bocsánat. Most higiéniai alapon, de nem ezt. A cápát. Ez jó. A cápa finom, Úgy látom, hogy nem megy Balatonon. húsa van, és izma. Miért? Mert sokat úszik az emberek után. Alig bírja elkapni őket. Az emberek után. Emberek után úszik, mert finom a húsuk. Miért finom a húsuk? Mert nem koszosak az emberek, nem bolhászak, nincsenek állatka benne. Tiszta a vérünk. Megyek le. Lefüldetlek, aztán tentelek. Lefüldetlek. Megetetlek. Megetetlek. Tisztában vagyok. És alszom, mint a bunda. Bunda alszó. Ajaj, persze. Go home. Elephant. Giraffe. Go home. Is belekoptak. Nézzék meg a halaimat. Milyen szép hal. Hogy hívják, tudjátok? Nem? Oda van írva. Rája az a neve. Rája? Az van oda írva? Ráják? Járat. Nem a járatban vagyunk. Na, ez nem mosoda, nem fürdő. Vegyük ki a kezünket. Nem fürdő. Érzékenyek a halaim. Az ember... De ez ennyi meg. Ez én vagyok a tulajdonosa. Nem hiszed? Nem. Mindegy. Az a lényeg, az enyém az egész állat. Minden nap tisztítjuk a vizet, mert minden gyerek belemossa a kis tappancsát. Hát nem szörnyű. Látod, mosod. Hogy
meg levetted a ruhát, kimocsod aludni.